reggelt, szevasztok! Csütörtök reggel van. Ittunk egy frankó kávét, meg ettünk egy croissant. Janék itt jönnek mögöttünk hátul, pont nem látjátok. Megindulunk ma 506 km az etap Missira irányába. Szenegálon megyünk még lefelé. Marté valami? Végre találtunk jó csokit, Snickers-et, találtunk Oceanbe. Ocean. Nagyon jó volt. Végre tudtunk enni csokit, az már nagyon hiányzott. Úgyhogy megindulunk. Mindent teli tankoltunk. Vizet, üzemanyagot. Úgyhogy semmi Olyan. történés, megyünk. Úgyhogy majd jelentkezünk még. Ciao.
Csütörtök késő délután írunk, Missira irányába hasítunk, ott lesz a mai este bivakunk. Ismét egy frankos hátradásnak nézünk elébe. Mi történt még Máté, mesélje? Nézzük meg. Hát, ugye reggel összefutottunk a Dos Amigos csapatával, velük ittunk egy nagyon jó kávét. Most jönnek az új cinkos társaink, júj, olyan sztorizások vannak, hogy ihaj. Tudni kell róluk, hogy túl vannak mind a ketten a 60-on, és Amerikában élnek. Az egyik őjük hévízi, másik őjük Peti, Holosi, Győr. Valami Győr környéki, igen. Hát világár faszik, tök jókat beszélgetünk velük, jó összecsoportunk. Ja. Igazából az egész nap együtt haladtunk velük, vagy ők velük. Utánunk inkább, azunk így, mert nagyobb tempót tudnánk tartani, de most jó arcok vagyunk. Kíméljük az autót, és így Hát az egész napunk autózással, tehát konkrétan más nem csináltunk most megint. 440 pár kilométerről volt szó, gondoltuk reggel magunkba, hogy 5 óra, szevasz, tankolás együtt 6, lehet 12-13 majdnem, úgyhogy ez a mindennapos ugyanaz tehát itt a 4 óra nem mint nálunk autópálya, hogy 400 km 4 óra, hanem itt 12-13 simán lehet már. Mi történt ott közben, Máté? Hát pont belefutottunk egy ilyen vallási ünnepségbe, vagy mi volt, igazából az tegnap zajlott le, de ma még az utózöngéit elkaptuk. Egy kisebb városka, település, képzeljetek el, ahova akár 1 millió ember is bezsúfolódik ilyenkor ez alatt az ünnepség alatt. Hát elég nehézkes volt átjutni rajta. Itt lezárás, ott lezárás, erre menj, jobbra menj. Szegény offline navigátor is tisztában, az online oké, viszont itt a Google Maps-ot azt eldobhatod, az offline navigátor fogalm nincs hol van, és van egy főút, ami le van aszfaltozva, a mellékutcák porosak, az emberek ömpölyögnek minden, és ott találják ki magattól mindenféle segítség nélkül, hát nem volt egyszerű. Amúgy én azt gondolom, hogy kicsit kezdünk fáradni már, most már a vége előtt vagyunk 4 nappal, ha jól tudom. Már nem nagy távokat megyünk kilométerben, 300-400 kilométerek, viszont időben ez már nagyon sok, meg baromi fárasztó. Éjszaka is lesz ilyen 23-4 fok, nappal meg 35, meg aztán ami még fölötte van. Fárasztó, nagyon fárasztó, most meg második hete vagyunk hajszál pontosan úton, holnap lesz második hete, hogy igen, holnap péntek. Összefolyik az egész nap, az órák, a napszavuk, a mindenség. Beszélünk este otthon a családunkkal, a telefonon, este. Forrong sötét van, itt meg még süt a nap. Tehát, hogy annyira összefolyik minden, hogy... Igazából fogalmunk sincs sokszor, hogy milyen nap is van egyáltalán. Azt merre vagyunk arccal előre, tényleg. Minden frankó, ezt leszámítva, megyünk. Mindjárt megérkezünk a bivakba, sátrazunk egyet. Ja. És holnap... Tyrol Effective, bocsánat, a Tyrol Effective sokat nem tudom megmutatni, azért lettek most egy kicsit rövidek, mert már annyira monotón, hogy mész, semmi nem történik, unalmas. Néha a gyerek megdob egy kővel, meg adunk valakinek cukrot. Tiszta monoton az egész, amúgy. Menjünk, mert már ilyes vagyok. Oké. Sziasztok!